Na ezt nézd, ez a szívócső, ott van a szívócsónk, hűtő közeg, az itt ér vissza a kompresszorba, és ahogy látod, nagyon szépen ki van kuszolva, ki van kopva. Na ezt a hátlemez okozta, ami itt van. Szar a fókusz. Jó. Ami itt van, és ami hozzáért ehhez a lemezhez. Ez a kis vacak. Na, erre várják gombot. Mutatom. Az ott.